Ez most egy hosszúszőrű labrador, vagy egy fekete golden? Mindjárt kiderítjük a videóban. Beszélgető társam Fiber Szilvia, a Riverside Hunters Flat Coated Retriever, vagy sima szőrű Retriever kennel gazdája. Hello, üdvözöllek itt a videóban. Szia László, én is üdvözöllek. Hogy kerültél közel ehhez a, én azt gondolom, elég ritka fajtához? Valóban Magyarországon ritka fajtáról van szó. Igazából egy retrieveres kézikönyvben találkoztam ezzel a fajtával először. Lenyűgözött az az elegancia, ami a fényképről sugárzott erről a kutyáról. És úgy döntöttem, hogy egyszer lesz egy, és mivel sajnos a Goldenem Donisnak az egészségi állapota korán megromlott, így úgy döntöttem, belevágok és kipróbálom ezt a fajtát. Nem bántam meg. Az első kutyám lett River. Őt Németországból hoztam, pici 8 hetes korában. Nagyon makacs, nagyon konok, igazi labdaőrült kutya volt. Nagyon nagy büszkeséggel tölt el az, hogy ő volt az első ilyen fajtájú kutya magyar tulajdonban, aki munkaversenyt nyert itthon. Gratulálok! Köszönöm! Mi jellemzi ezt a fajtát? Nagyon-nagyon aktívak, a többi retriever fajtához képest kimagaslóan aktívak, nagyon intelligensek, nagyon kommunikatívak. Le kell őket fárasztani ugye mind fizikálisan, de az eszüket is folyamatosan tornáztatni kell. Ha ez nem történik meg, akkor ugye az agytekervényeiket mozgatva ők kitalálják azt, hogy milyen rosszaságot lehet csinálni. Alapvetően ők vadászkutyák, lövés utáni munkára lettek kitenyésztve. Feladatuk első körben az apró vadnak a behozatala. Amikor a vadász lelövi ugye a madarat egy vadászaton, ők kimennek érte és behozzák azt sérülésmentesen a vezetőnek. De nagyon jó orruk van, tehát ugyanúgy meg tudják keresni a vadat ők is, mint a vizslák. És milyen a viszonyuk a vízhez? Imádják a vizet. Szerintem nincs ember a talpán, aki visszatartja ezt a kutyát attól, hogyha vizet lát. Legyen az akármilyen jól nevelt kutya. Külföldön nagyon sokan használják őket keresőkutyának. Hogyan lehet álom az együttélés vele, és mondjuk, hogyha ebből a sok kölyökből megtetszik valamelyik hazaviszem, hogy tudom elrontani az életünket? Könnyen. Jó, kezdjük azzal, hogy lehet álom az együttélés. A fletek ugye nagyon okosak, nagyon intelligensek. Hajlamosak arra már picikortól kezdve, hogy feszegetik a határokat. Nagyon fontos, hogy következetesen neveljünk egy kölyköt, és meglegyenek a szabályrendszerek. Azok a szabályok, amiket mi magunk sem lépünk át sosem. Teszem azt, hogy ha azt mondom a kutyusnak, hogy te ezt a küszöböt nem lépheted át, akkor nincs olyan, hogy csak egyszer. Nem, akkor az következetesen legyen betartva. És akkor igazából megtanul a kutya kommunikálni, megtanulja a határokat, és nincsen velünk gond. Aktívak, le kell őket mozgatni, fizikálisan is, és ahogy beszéltük, ugye nagyon fontos az, hogy az eszük is trenírozva legyen. Jó, ez mennyi mozgatást és tréninget igényel kb., hogy össze tudjuk mérni mondjuk más fajtákkal? Nem lehet összemérni más fajtákkal, aha. Sőt, még igazából egyedenként is ez eltérő lehet. Nálam is a kölykök között is vannak nyugodtabbak, vannak aktívabbak. Nyilván ugye igyekszünk úgy megtalálni a gazdi kutyus párost, hogy az érdekek egyezzenek. Tehát ugyanúgy el lehet őket képzelni lakáskutyaként, ahogy ugye tartják nekem is több kutyámat, akár panelban is, mert ugye megvan a megfelelő mozgás. Napi 1,5-2 óra, azt nem mondom, hogy teljesen intenzív, de intenzív mozgatásnak kell lennie. Ha más nem, hogyha kertben lakunk, akkor legalább egy fél óra, 40 perc intenzív labdázás, illetve az, hogy az agyukat is mozgassuk egy kicsit, apró feladatokat is lehet nekik adni. Például nagyon szeretnek, ugye erre is lettek kitenyésztve az apportírozásra, nagyon szeretnek hozni, hogy a gazdinak adjanak. Igazából teljesen mindegy, hogy mit, csak hogy ők hozhassanak. Vagy a papucsot, akár a telefont, a lakáskulcsot, bármit. Hogyan viszonyul a fajta idegen emberekhez? Alapvetően ez a fajta kutya mindenkit szeret. Ők így születnek. Retriever révén, ezt csak elrontani lehet. Nagyon fontos kölyökkorban az, hogy megfelelően ismerkedjenek meg akár idegen emberekkel, illetve más kutyákkal is.
Ha negatív élmény éri őket, akkor ezt ők megjegyzik. Hogy viszonyul a fajta más állatokhoz? Ez egy fogós kérdés. Lévén vadászkutya, de ugye ők nekik is van kölyökkoruk, amikor ismerkednek az összes vaddal. Mi nagyon sokat sétálunk erdőben, mezőn, pontosan azért, hogy megismerjék a vadaknak a szagát. Nagy valószínűséggel, hogyha először találkozni fognak vaddal, akkor meg fognak indulni utána. Ez viszonylag egy természetes dolog, a kölyökként ugye kíváncsi a kutyus, viszont ezt ugye meg kell fogni. Bármilyen más állathoz viszont, ha házi kedvencről van szó, cicáról, akár nyusziról, hiába azt is hoznak be a mezőn, össze lehet szoktatni. És kinek ajánlható jó szívvel ez a fajta? Azt nem tudom mondani, hogy bizonyos típusú embereknek, azt se tudom mondani, hogy bárkinek. Egyedenként kell igazából megnézni a családi életkörülményeket, hogy belefér egy ilyen aktivitású kutyus, és képes-e a család lépést tartani ezzel az intelligenciával, ami nekik van. Ugye gyerekek mellé első osztályú. Nagyon-nagyon empatikus kutyák, nagyon érzik a gyerekeknek a viselkedését, illetve hát a gyerekek fejlődése is ugye köztudottan sokkal gyorsabb, illetve jobb úton halad, hogyha kutyus van a közelben. Ők meg erre teljesen ugye terápiás kutya fajtaként is teljesen alkalmasak, családi kutyának is. Aktív családoknak mindenféleképpen, ők nagyon szeretnek menni, túrázni, de akár olyan családba is, ahol mondjuk lakásban élnek, de mondjuk sokat vannak otthon, akár sokat sétálnak. Ha úgy dönt valaki, hogy ilyen kutyája lesz, hogy készüljön? Bent tartsa, kint tartsa? Mivel nagyon embercentrikus a fajta, nem tanácsolom azt, hogy kinti kutya legyen csak. Ő retriever. Nagyon fontos számára a gazdinak a közelsége. Inkább olyan családnak javaslom, olyan tartásra, akik megengedik akár azt is, hogy az ágya mellett vigyázza a gazdi álmát. Ők szeretnek falkában lenni, ők akkor érzik magukat biztonságban, amikor ott van a gazdi körülöttük. És ha már bent tartjuk, mennyire szőrözi össze a lakást? A vedlési időszakot leszámítva igazából teljesen élhető. És ha a szőrápolást nézzük, az mennyi feladat? Változó. Fekete vagy barna kutyusról van szó. Hát mondd el mind a kettőt. A fekete kutyusnak viszonylag egyszerűbb a karbantartása. Ő nekik elég igazándiból egy havi szinten egy normális fürdetés, egy normális kozmetika, így nyári időszakban. Ugye ők feketék, szívják a meleget. Nagyon oda kell figyelni, hogy hajlamosak elaludni például a napon, nehogy hőgutát kapjanak. Nyakuknál illik kinyírni, és akkor így elviselhetőbb számukra a meleg. A barna kutyáknak egy kicsit más típusú szőrük van, és őket például kozmetikában sem csak nyírni kell, hanem őket trimmelni. A nap nagyon meg tudja szívni a barna szőrt, ezáltal kiszőkül, és hamarabb elhal, hamarabb cserélődik nekik a szőrük. Figyelni kell az étkezésre is. Például olyan ételt ne kapjanak, ami sárgít. Most ez így butaságnak hangzik, de például a sárgarépa ugye karotint tartalmaz, és attól egy kicsit kisárgul a kutya. A retrieverek többségének öntisztuló bundája van. Például saras időben, hogy belemennek a pocsolyába, hiába lesznek sarasak, kipereg belőlük. Még csak kifésülni sem nagyon kell, illetve van nekik egy vízzáró bundájuk is. Szakadó esőben hiába úgy tűnik, hogy a kutyaszőre teljesen lucskos, nedves, már folyik belőle a víz. Hogyha megnézzük a bőrét, ott száraz lesz neki. Lehet-e vele sportolni? Alapvetően minden sport, ami mozgással, illetve az agyuk trenírozásával jár, az nekik fekszik. Például vannak ugrósportok, a vízbe távolugrás, abban is jeleskednek. Létezik a hard dog racing, természetesen a első körben, ami a legkézenfekvőbb számukra, az a vadászati munka. Aki mondjuk szeret aktívan foglalkozni a kutyával, akár keresési feladatokat is adhat a kutyának. És igazából ez a legjobb, hiszen itt egyszerre mozgatja meg a kutyát agyilag és fizikálisan egyaránt. Akár agilitizni lehet velük. Szerintem engedelmes ágazatban is nagyon ott vannak. Alkalmas-e házőrzésre mondjuk a fajta?
Nem. Bár lehet, hogy az embereket a nagy termete, illetve a hangjuk megrettenti, de territóriumot nem igazán őriznek, de viszont magát a gazdit azt vigyázzák. Mennyire ugatós a fajta? Teljesen egyedfüggő. Ez a fajta elég kommunikatív. Akár ugatással is tudja jelezni azt, hogy számára olyan diszkomfortérzés van, ami nem jó. Teszem azt, hogyha mondjuk ő unatkozik, sokat unatkozik, akkor el fog kezdeni ugatni, hogy ezzel felhívja magára a figyelmet. De ez ugyanúgy igaz lehet ugye más fajtákra is. Jelzésértékűen ugye ugathatnak, illetve ugatnak örömükben, de akár, hogyha valami fáj nekik, akár azt is jelezhetik ugatással. Lehet-e velük mondjuk közösen tévét nézni? Bizony, csak elég nagy kanapé kell hozzá. Kifejezetten szeretnek együtt heverészni a gazdival. Vannak-e a fajtára jellemző betegségek? Sajnos ennél a fajtánál is vannak örökletes betegségek. Például csípő, könyök, vállizületi diszplázia, illetve különböző szembetegségek is vannak. Ezeket ugye próbáljuk megelőzni, illetve a tenyésztésbe vett egyedeknél kötelező szűrővizsgálatok is vannak. Ugye természetesen, hogyha valamiféle problémája van, akkor azt nem vonjuk be a tenyésztésbe, így akkor nem fogja ezt tovább örökíteni. Itt játszhatunk most 6 kölyökkel. Ők mennyi idősek? Ők most éppen 10 hetesek. Még mindig van, akiknek keresünk gazdit, mert számomra fontos az, hogy a kutyus, illetve a gazdi jó páros legyen, így nem adhatom őket oda bárkinek. Van fekete és meg barna is? Van fekete, illetve barna is, fiúk is, kislányok is. Amit érdemes róluk még talán tudni, hogy aktív kutyusok, mivel duál, illetve munkavonalas kutyákból származnak ők, így az alom teljesen ketté oszlik. Vannak nagyon-nagyon nagyok, illetve vannak kisebbek is. Vannak aktivitásában nagyon aktívak, illetve vannak nyugodtabbak is. Jó, ha valakit érdekel ez a fajta, érdekelnek a kiskutyák, hol lehet elérni téged? A Facebookon mindig elérhetőek vagyunk. A Riverside Hunters Flat Coated Retriever Kennel a miénk. Milyen terveitek vannak a következő kutyás éveidre? Remélhetőleg hamar gazdihoz kerülnek a kölykeink. Mert mennyi kölyök van? 11 született. Hogyha most ők elmennek, akkor nyilván a nálunk maradt kölykökkel fogunk foglalkozni. Őket is felkészíteni a kötelező kezdeti vizsgákra, illetve a növendékeinkkel szeretnénk az ősszel megcsinálni az első számú vizsgát, hogy majd jövőre, illetve rákövetkező évben, ha úgy döntünk, akkor nekik is lehessenek kiskutyái. Aztán hamarosan már el is érkezik az ősz, és kezdődik a vadászszezon. És nagy álmunk még, hogy kijussunk egyszer a Craftsra. Egy saját tenyésztési kutyát fölvezetni azon a szőnyegen. Nagyon fenomenális érzés lehet. Hát sok sikert hozzá! Én köszönöm szépen, hogy megmutattad nekünk ezt a fajtát. Én is köszönöm, hogy eljöttetek. És ha hasznos volt a videó, ne felejtsen nyomni egy lájkot, iratkozz föl, és találkozunk a következő heti kutyás videóban. Hello!